Hugi nekem a tavalyi Slam Poetry döntőn azt mondta, hogy úgy nézek ki, mint egy iskolába igyekvő kisgyerek. Hát én rohadtul nem vagyok kisgyerek. Attól, mert szenvedélyes vagyok, még lehetek egy igazi férfi, valakinek egy az igazi, az egy férfi. Engem anyámék direkt külön úriembernek szültek. A legfontosabb dolog, hogy mindig köszönj a nőnek. Kedvesen, anyának is, kedvesen. Legyél illedelmes, Incsa bácsinak pápát, ne csak húsvétkor jár templomba, mikor megmossák az ember lábát. Mert egy igazi férfi jó keresztény. Nézd a színpadra, ha nagy őt keresnéd. Kedves közönség, ne jegyenek meg, én most eljöttem mindenkiért, hogy igaz szerelembe essen. Lehetőség nyílik mindenkinek, hogy egy picit a romantikus énembe lessen. Mert ez itt egy véres párharc. Látod, mire képes egyetlen fájn arc? Pedig rohadt sok szeplő van. Lehet azért, mert eddig csak egyet kívántam, hogy egy helyes menyecske legyen a kezemben, mutasson érdeklődést irántam, és legyen élő. Ne csak olyan, hogy kitaláltam. A Slam Poetrynek hála végre javult a nemi életem. Vagy azt is mondhatjuk, hogy elkezdődött a kezdeti öröm, ami megkettőzött, végre egységbe összpontosult. Mert a szófasz lányok, érzitek, ahogy megérintenek titeket a szófasz lányok? Mert akárhogy veszünk, ez egy orális élvezet, hogy én beszélek, te hallgatod és élvezed. És ha nem lesz belőlem sikeres szlember, még mindig lehetek Európa-bajnok rúdtáncos, mint Flávi Eszter. Mert hogy nekem is jó a seggem, ha jár szó az, hogy szeressetek engem. Mert én ha Pestre jövök, akkor nem Kemény Zsófi nevébe vagyok szerelmes. Nekem nem a teste kell, csak a szíve. Én lennék a legfaszább csávó, ha egy pesti csajt vinnék a paraszti felvidékre. Mert az én szívem most nyíltan lángol, szívem szíved ritmusára táncol. Pedig én még sosem mondtam egy nőnek, hogy szeretem, de ez több. Ez egy igazi szerelem, én már látom előre. A lakzinkon tutira fog szenélni a Budapestbe, hisz legbelül minden nő való egy barna hajú férfire vár. Ringatnám álomba, de nem Jadviga párnájára, nem egyszerűen két karomba. Gondoskodnék róla, sose hagynám magára, mi ketten művészlelkek együtt mennénk más útra. A költői magányba. Szednék neked minden nap frissen illatódzó virágot, csak kérlek, mutasd meg a költészeti világot. És ó, Fruzsi, baszki, neked barátod van. Na, B.O.B. a bajnok beleszerelmesedett, na de ki leszerelmesedne bele, mi? Te vagy a szervező gyöngye, de ez egy másik vers lenne, azt majd később elmondom, mondjuk a következő körbe. Ó, hát én a hölgyek kedvéért szembeszállnék, akár a Marcon, a anyámmal, mindenki szívet szúrnék, akár Cupidó nyilával. Ember, hát dobd le a kapusznyid és nőj már fel, te csak baszni, beszélgetni is akarj egy nővel. Mert hol van az érték ebben az agyon idealizált közegben? Én egy egyszerű férfi vagyok, csak kisgyermek köpenyben.